A vitorlázásban én azt szeretem, hogy nem én vagyok a szél. És hogy akkor működik, hogyha a széllel össze tudunk hangolódni. És persze kell, hogy én megtegyem a magam dolgát benne, én kell, hogy beállítsam jól a vitorlákat, hogy ráhangolódjak és figyeljek, de az erőt, ami visz, vagy éppen nem visz, ha nincsen kedve, azt nem én adom. És hogyha összehangolódok a széllel, akkor szinte bármerre lehet menni. Pont széllel szemben nem. Pont így arcba az Isten rúd nem, de hogy egyébként nagyon sok felé lehet menni, és nagyon sok felé lehet jól menni. Csak az a fontos, hogy összehangolódjak, és közben mindig tudjam, hogy a szél az nem én vagyok. És hogy a szél sokkal nagyobb és erősebb nálam. De ott van a fele, az a fele is, hogyha én meg nem állítom be rá a vitorlát, én nem figyelek rá, akkor hiába fúj a szél, legfeljebb bedönt a vízbe, vagy éppen nem dönt be, csak nem oda visz, vagy elsodor, vagy bármilyet csinál. És ezt élvezem a vitorlázásban, hogy csak hol bóklászunk, hol megyünk, hol összehangolódunk, hol nem sikerül. Néha azért félek is, mert nagy vihar azért megtépáz, és akkor nem érzem magam biztonságban. Máskor meg egész nap szinte meg sem mozdulunk, néha leégünk a napon. De hogy van egy ilyen, hogy össze kell hangolódni természettel, erőkkel. Hát egy kicsit több magammal is. Hát most itt vagyok, jó pár hetet a Balatonon, és igazából szervezési egyszerűségből nem szervezek ügyesen feltétlenül, és ezért hirdettem meg, hogy bárki jöhet. Diákjaink családjai, tanárunk családokkal, ismerősök, barátok, rokonok, és akkor egy-egy fél napot együtt töltünk, akár több ilyen közösség összefut, akár külön, és kicsit vitorlázunk, tehát bizonyos szempontból semmiség nem változik meg az életük, nem mondok nekik mély teológiai értekezéseket, reflexiókat, de beszélgetünk, együtt vagyunk, beszélgetünk életről, amiről éppen, épp napsütésbe vagy épp esőbe. Mindig azzal a felszólítással, hogy gyertek, de ne centízzétek ki az időt, amíg nap vitorláztok, aznapra ne vegyetek színházjegyet, mert ha épp fúj a szél, akkor gyorsan haladunk, ha Balaton közepén eláll, akkor ott fürdünk, és nincs hova menni. Ha vihar van, akkor el se indulunk. Mindig ahogy jön az élet, ahogy jön a szél.